Engedjék meg, hogy bemutassam beszélgető partnereimet. Tankóczi Gyula, az FVS elnöke, az edzőnk Peterman István és Szűcs József a csapatkapitány is eljött, hogy beszélgessünk a szezon végéről, de miért elkezdenénk, engedjétek meg, hogy az eredményeket elmondjam, ezért nem, remélem nem haragusztok, elveszük a beszélgetés idejéből. Talán a női kézilabda sikerét elmondanám, hogy ötödikek lettünk, és 35-27-re megvertük Dániát, és hát megyénket képviselte egy játékos, Kúcs Áranita, valamennyien ismerjük játékát is, és a Nyíregyházi Kölcsei Ferenc Gimnáziumból végzett. És az NB1-B eredményeit, talán a női döntő eredménye is úgy tűnik, hogy a norvégek felé hajlik, hiszen 21-19-re ők vezettek, néhány perc lett hátra a döntőből, hosszabbításából. A Hargita békés eredmény 24-27, tehát békés győzött idegenben, Kecskemét Tiszaföldvár 19-20, meglepetések, idegenbeli győzelmek, tehát Tiszaföldvár idegenben is jó. Gyöngyös Kiskunmajsa 31-28, hát a Szolnok Csömör végeredményét szám szerint nem tudjuk, de azt tudjuk, hogy egy góllal győzött Csömör, és ez azt jelenti, illetve Varga Tamás pedig, a mi Varga Tamásunk 3 gólt szerzett. Azt jelenti, hogy maradtunk a 9. helyen. Tehát innen indítanánk a beszélgetést. Hát hogyan is kezdődött ez az őszi szezon, hiszen lezajlott az évezred utolsó bajnoki mérkőzése, és nagyon sok erénye és hibája is kijött a csapatnak ezen a találkozón, hiszen tudjuk a végeredményt. Hát honnan is indult ősszel ez a csapat? Kivállalkozik elsőnek a kérdés megválaszolására. Kik mentek el, kik jöttek, hogyan állt össze a csapat? Köszöntöm a Szamos Televízió nézőit az Egyesület nevében. Tulajdonképpen számszerűen, meg név szerint már azt hiszem mindenki tudja, aki a kézilabda iránt és csapatunk iránt érdeklődik, kik mentek el. Ezt ugye megismételni szerintem felesleges, hisz akik elmentek, már úgyis elmentek, de egy erős csapat ment el, tehát olyan játékosok mentek el tőlünk, akik meghatározóak voltak az előző bajnokságban, és sokat tettek azért, hogy itt az előző bajnokságban a 6. helyet meg tudta szerezni a csapat. És helyettük, akik érkeztek, azok elsősorban fiatalok voltak, vagy pedig olyan játékosok, akik fél évig különböző okok miatt az előző egyesületeknél nem edzhettek. Tehát itt alapvető gond az volt, hogy nem csak az, hogy fiatal játékosokat lehetett idehozni, hanem olyan játékosok kerültek ide, akik alapképességben szerintünk megfelelőek voltak, NB1-B-re mindenféleképpen alkalmasak, de az edzettségi állapotuk az nem olyan volt, és ezt kellett úgy megcsinálni, hogy a nyári felkészülésnél még erőléti alapozást is kellett csinálni, közben játékot is kellett volna tanulniuk nekik, tehát összjátékot, és hát ez a kettő nem ment, akadozott ez a dolog, és ezt mutatja a bajnokság elején elért néhány hazai mérkőzés, néhány hazai vereség, és idegenben is egy viszonylag gyengébb teljesítmény, de ennek a szakmai hátteréről akkor inkább már az edzőnk tudna beszélni. Igen, az edzősportessé a szót. Hát talán az, hogy az edzés eredmények jók voltak, az edzőmérkőzések eredményei, úgy tűnt, hogy sinem van a csapat, és akkor jöttek a bajnoki találkozók. Hát igen, nagyon úgy tűnt nekem is, hisz fiatal, de viszont sok minden tudó játékosok kerültek ide. Úgy éreztem az elején, a felkészülés során, hogy a játék, összjátékunk javulni fog fal előtt, illetve a védekezésünk is javulni fog. Most a védekezésünkről szólva az javult, kivéve most ezt az utolsó meccset, de ugye összességében elmondható, hogy sokkal jobb a védekezésünk, 2-3 fajta védekezést is tudunk védekezni, amelyik eredményesebb. Talán amivel gyengébbek voltunk, a támadójátékunk, illetve a rutintalanság, ami a tegnapi mérkőzésen is kiütközött, amikor 5 meccset veszítettünk ugye végjátékba, ami végjáték az fontos, meghatározó az egész mérkőzést, hogy kiállítottuk magunkat, vagy elhibáztuk, és az ellenfél jött föl, és az 5 meccs sajnos eredményezi azt, hogy
Soroljuk fel, melyik meccsekről van szó, hogy a nézők hát is. Hát kezdtük először is Kecskeméten. Igen. Kecskeméten is esélyünk volt, és ott is nagyon kis apróságokon ment el, ez volt az első. Két hazai mérkőzés, Csömör ellen a 26. percig vezettünk, a második fél időben 4 góllal is, az utolsó percekben ment el a mérkőzés. A szolnoki meccset is ide veszem, az idahazai szolnoki meccset, bár itt gyengében játszottunk sokkal, hogyha olyan jól játszunk, mint a Csömör ellen, az a meccs megvan, mert az a gyengébb csapat. Aztán folytatva a sor Békésen, ugye ott bravúros pontot szereztünk, de ott is a mi kezünkben volt mind a kettő. A vége előtt vezettünk, és sajnos úgy nem jött össze. A gyöngyösi meccs, a gyenge játékkal, szintén gyenge játékot produkáltunk, de elsősorban a fejetlenségnek, illetve hogy kiállította magát két játékos, illetve a tegnapi mérkőzést is ide sorolom, amikor ugye Barnus kiállította magát, azt hiszem az meghatározó volt. Igen, 32-20-ra, vagy 30-ra mi vezettünk, és akkor történt a kiállítás. Igen, tehát ehhez még nem elég érett a csapat. Ez egy pontos, összegyakorolt végjáték kellene, pszichésen, teljesen ott lenni. Ehhez a pszichés és az edzettségi állapotunk sem olyan ezek szerint, hogy ezt a végjátékból mi jöjjön ki pluszban. Hát döntött a bajnokság az elején, és ragyogó szereplés a kupában, kupacsapat vagyunk. Az is. Hát, igen, hát ez jellemző volt az egész fél évünkre, hogy kutya jó meccseket tudtunk játszani. Hát a Óz elleni itthoni győzelmünket azt hiszem mindenki úgy gondolja, hogy egy nagy bravúr volt, tehát én is most visszagondolva még most is örömmel tölt el az a játék, az a lelkesedés, csak sajnos ezt nem tudtuk állandósítani. Igen. Hát Szűcs Józseftől kérdezem, hány éve vagy csapatkapitánya csapatunknak? Miután felkerültünk NB2-ből az NB1-be, akkor abba hagyta az előző csapatkapitány Bolyáki Attila, és az ő helyét váltottam én fel, tulajdonképpen azóta. Hát mióta csapatkapitán, hogy érzed belülről a csapat egységet, hogy mikor volt a legjobb, vagy fejlődését tekintve, hogy érzed ott belül, hogy hát igazából együtt húzás, ez lényeges csapat sportára. Igazából, mikor NB2-ből felkerültünk, az tartom én egy igazán összekovácsoló csapatnak, de hát az meghatározó volt, hogy nagyon sok fehér gyarmati játékos volt abban a csapatban. Régóta együtt játszottunk, és hát egy igazi csapatnak ez a döntő szerepe, hogy sokáig együtt játszani, sok időt eltölteni együtt, és akkor tudunk igazán egymásért küzdeni. Aztán az NB1-be is nagyon jó játékosaink voltak, akik viszonylag közelről, Fehér Gyarmatról, Máté Szalkáról, Pásztorecsi, Nyírbátorból, Vejbli Zoli. Aztán Csapos János érkezett hozzánk, és hát egy nagyon jó csapat kovácsolódott össze. Hát ez az idei csapatunk. Kezdjük megismerni egymást, de mivel csak egy fél éve vagyunk együtt, teljesen kicserélődött társaságról van szó, még szerintem nem igazán csapat. Egyénileg, ahogy mondta az edző is, nagyon jó képzett fiatal játékosokból áll ez a mostani társaság, csak sok idő kell, míg hogy összecsiszolódjunk és pontosan tudjunk egymás mellett játszani.